Sziasztok! Legyetek üdvözölve az In-Game vs. IRL első epizódjában, ahol meg fogjuk nézni, hogy mik a legfontosabb különbségek a játékban és a valóságban, a fegyverlövés pontossága között, a helyes testtartás között, és még rengeteg minden mást is meg fogunk vizsgálni szakértő kollégánk Jenő segítségével. Szia Robi, sziasztok, üdvözöllek benneteket, eljöttünk ide a pincelőtérbe, hogy lőjünk olyan fegyverekkel, amivel ti játszani szoktatok a monitor előtt, illetve nézzük meg, hogy mi a különbség, amikor elhúzol egy elsütő billentyűt, vagy pedig az egérrel kell klikkelni. Úgyhogy szerintem ne is szoporítsuk a szót, itt vannak a vendégeink, várnak minket, úgyhogy menjünk és lőjünk egyet velük. Mielőtt belecsapnánk az egészben, néhány kérdést szeretnék mindenkinek föltenni, hogy földerítsük, hogy milyen tapasztalata vagy gyakorlata van az igazi fegyverekkel való lövöldözésről. Kérek majd egy pici bemutatkozást. Már 9 éven űzöm a Counter-Strike sportját, különböző fegyverekkel, ugye in-game, viszont in-life revolverrel, illetve légpuskával volt szerencsém lőni eddig. Az is valami. Szép jó napot! Hát nekem a játékvilágban 7 év tapasztalatom van, főként mesterlövésszel és garanddal és társaival, viszont a való életben nem is olyan régen volt szerencsém használni egy pár fegyvert. Glockkal lőttem, revolverrel, pump actionnel és M4-jel, ezekkel a fegyverekkel. Azt, hogy mennyire voltam pontos önökhöz képest, azt majd mindjárt megtudjuk, viszont nagyon jól éreztem magamat, és meglepően másabb volt, mint a játékbeli énnel való lövés, mert ugye teljesen más az, amikor érzed a lövésnek az erejét, mint az, hogy lenyomod a klikket, és csak hallasz egy dübörgést fülhallgatón keresztül, de mindenféleképpen jó élmény volt, és nekem ennyi volt a tapasztalatom ezekkel kapcsolatban, de jó volt. Szuper. Szóval ezen a téren én igazából így teljesen szűz vagyok, pár éve lőttem a nagyfaternek a légpuskájával párat sörös dobozra, meg ugye a kis céllövöldékbe, ahol direkt rosszul van beállítva az irányzék, kis plüssállatért, és nagyjából ugye ennyi ezen a téren a karrierem, szóval Szuper, remélem, hogy akkor most lemegy ez a néhány lövés, és akkor visszamész a céllövöldébe, szitával lőd az egész bódot. Ez jó lenne. Vidőket csődbe, megyek én is veled. Vigyétek egy. Akkor nyerünk is van. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. A stabilálás és célratartás a legfontosabb a valós lövészetnél, de a játékban akár futva is szedhetjük az ellent. Lemértük, hogy a pisztoly kibiztosítása, célra tartása, majd lövés, végül pedig a tárgycsere mennyi időt vesz igénybe a valóságban. 7,2 másodperc egy profinak. Mindez Cségóban 2,2 másodperc alatt megy végbe. Az AK-47 a legnépszerűbb fegyver az online FPS játékokban és a valós hadviselésben egyaránt. Minden esetben erősen a vállhoz szegezve használják, és mindig az irányzékba néznek. A játékban csípőből lőnek, úgy, hogy a fegyver a hónuk alatt van. Kipróbáltuk mi is, és bár lőni nem lehetetlen így, de rendkívül pontatlanok voltunk. You say you wanna try,
Lemértük azt is, hogy mennyi idő alatt lehet késről egy csőre töltött AK-47-esre váltani, majd tüzelni. Ez a valóságban 4,5 másodperc, ám a játékban csupán 1. Na, Robi, hogyan tetszett a lövészet? Hát élvezett volt nézni a srácokat, ahogy bénáznak, de szerintem inkább mondd meg te, hogy teljesítettek ugye szakmai szemmel, mennyire voltak pontosak, mennyire tartották jól a fegyvert, a testtartásuk, milyen volt? Nagyon ügyesek voltak, nagyon gyorsan elsajátították a fegyverek fogását, a tüzeléseket. A pontosságnak is elég pontosak voltak, itt látható ábrák mutatják, még a terroristákat is leküzdötték. Úgyhogy szerintem megért eljönnünk, és itt bemutatnunk a fegyvereket, meg bemutatni azt, hogy a számítógép mögül és hogyan tudják ezt használni a fegyvereket. Így van. Ne felejtjétek, srácok, hogyha hasonló tartalmakra vágytok, akkor lájkoljátok ezt a videót, iratkozzatok fel, mi pedig Jenővel hamarosan jövünk vissza, lesz még In-Game versus IRL. Sziasztok!